Hatodik perc a mérkőzésen. Ide-oda pattog a labda. Koszder veszti el. Dvér indít. Pető veszi át, Pető, és óriási véd Nagy Zoltán. Másodszor is Kovács, bent van. A mérkőzés első helyzete, alig hogy 6 perc telik el a találkozóból. Remek labdát tálal Dvéri Pető elé. Itt még gyönyörűen hárít a kapus. Aztán Kovács csak kikaparja magának a gesztenyét. 1-0-ra vezet az Újpest. 33. perc, Diósgyőri szabadrugás. Kovács indulhat már, tehát az Újpest kerülhet helyzetbe abból, hogy a Diósgyőr végzett el szabadrugást. Kovács. Tokodi. Marad az 1-0. Kákóczki beadása Vitel kifelé. A túloldalon még Herckó érkezik, és az övé, labda volt. Herckó. Gólhelyzet, az első Diósgyőri lehetőséget Lippai hagyja ki. Tokodi fordul le. Arnóc üldözi, Tokodi. De szép jelenet volt. Nagy Zoltán védte Tóth Norbert lövését. Szlezák. Ütemes taps, a közönség élvezi az Újpest produkcióját. Jobban játszanak, mint a vendégcsapat. Tóth Norbert. Tóth Norbert. Jó lövés, óriási gól! Tóth Norbertnek 2 perccel ezelőtt volt egy gyönyörű megmozdulása, akkor védett Nagy Zoltán. Most még csalja a távolságot, és kilövi a felső sarkot. Szépségdíjas találat. 39. perc, 2-0. Pető. Felnézés látja, hogy jön a bal oldalon Tóth Norbert. Egy lágy emelés, gólhelyzet, Dvéri, Nagy. Herckó, Tóth Norbert emeli ki. Újpesti kontra indulhat, 2 támadó, 3 védő. És mégis Kovács viszi el. Mellette fut Véri, Kovács egyedül belövi. Valószínűleg az első félidő utolsó percében eldönti a mérkőzés sorsát. Sokkal jobb az Újpest. Lekontrázzák a Diósgyőrt, és Kovács Zoltán mai második gólját szerzi, 3-0. Második perc a második félidőben, Tvéri szabadrugása. Kiskapusi, alig maradt le róla. Dvéri indítja Tóth Norbertet. 28 percet tart a második félidő, Tóth. Gyönyörű, és bent is van. Tóth Norbert harcolja ki a helyzetet, és a csereként beállt Waltner első újpesti gólját szerzi a PMB-ben. 4-0 a második félidő 29. percében. Zimmermann. Megkezdődik az utolsó negyed óra. Előnyszabály lehetett volna. Így egy sárga lap. És már volt egy, tehát kiállítás. Filipovicsnak le kell mennie a játéktérről. 31 perc telt el a második félidőből. Dvéri csavar, kapufa! 10 perc van hátra a mérkőzésből, csillagszöglete, és nagyról jön ki. Szarka kiállítja Kunzót, aki kezezett, és így 11-eshez is jut az Újpest. Pest. 37. perc a második félidőben. 2-5-0. Nagy elvetődik jobbra, és Pető erőből középre lövi a labdát. 9 emberrel a Diósgyőr, és 5-0-ás hátrányban. Úgy készültetek erre a meccsre, hogy tavasszal még nem szereztetek pontot, és azt mondtad, hogy van is egy kis feszültség a csapatban. Hát úgy tűnik, sikerült feloldani. Igen, valóban volt feszültség a csapatban is mindenkiben, azt hiszem, hiszen 3 olyan meccset játszottunk, ahol mindig valami közbeszólt, valamiért nem sikerült pontot szereznünk. Egy nagyon pekés szériában voltunk. Én akkor is a meccset is azt mondtam, hogy nagyon remélem, hogy ezen a meccsen kijövünk ebből, mert nagyon fontos mérkőzések vannak hátra, ugye itt a kupa kedden, ami nagyon fontos nekünk.
és hát végre úgy állt hozzá a csapat, ahogy én azt nagyon szeretem. Melyik az Újpest igazi arca? Hát én azt hiszem, hogy mindenképpen ez. Nem azért, mert ma nyertünk, és viszonylag simán nyertünk, hanem azért, mert olyan volt a hozzáállása, hogy ezt az újpesti közönség is, és én is, mint igazi újpesti elvárom.